köszöntöm Önöket a Délvidéki Magyar Golgota 1944-45 című megemlékezésünkön. Tisztelettel köszöntöm Kövér Lászlót, a Magyarországgyűlés elnökét, Branimir Mitrovicsot, a Vajdaság Autonóm Tartomány Parlamentjének alelnökét, Schmidtné Makrai Katalint, a Magyar Köztársaság elnökének feleségét, Pásztor Istvánt, a Vajdasági Magyar Szövetség elnökét, a vajdasági magyar pártok, szervezetek képviselőit, az áldozatok hozzátartozóit, túlélőket, emlékezőket, a diplomáciai testület tagjait, az országgyűlési képviselőket, hazai és külföldi vendégeinket, a megjelent sok fiatalt. ...67 évvel ezelőtt Magyarország az 1100 éves államalkotó magyar nemzet történelmének egyik legmegrázóbb tragédiát szenvedte el. 1944. októberétől a délvidéket újra elfoglaló partizánok a kommunizmus és a totális etnikai homogenizáció nevében és célkitűzésével valóságos genocídiumot hajtottak végre a magyarság ellen. Válogatás nélkül, embertelen kegyetlenségekkel, elképzelhetetlen módszerekkel kínoztak halálra és öltek halomra több tízezer ártatlan magyart, papoktól a tanítókig, gyermekektől aggastyánokig. Az 1944-ben meggyilkolt magyarok a méltó gyászt és emlékezést lehetetlenné téve ma is jeltelen tömegsírokban, szeméttelepek, dögtemetők és kosárlabdapályák alatt hevernek. Szerbia, Magyarország és Európa adóssága, hogy az áldozatok kegyeletet és végső nyugalmat kapjanak. Ma rájuk és a délvidéki magyarság legnagyobb nemzeti tragédiájára emlékezünk. Tisztelettel felkérem Kövér Lászlót, a Magyarországgyűlés elnökét, hogy mondja el megemlékező beszédét. Tisztelt emlékező közösség, tisztelt Mitrovics alelnök úr, Saovics nagykövet úr, excellenciás hölgyek és urak, hölgyeim és uraim, tisztelt magyar honfitársaim! A délvidéki magyarok mártíriumára emlékezve nehéz politikusként szólni. Azért nehéz, mert a politikától, a magyar és szerb politikusoktól már régen nem szavakat, hanem tetteket várnak azok, akik évtizedek óta hiába kérik, hogy legyilkolt családtagjaik, rokonaik, nemzettársaik végtisztességet kaphassanak. Délvidék magyarsága és a velük együttérző minden magyar ember a nagyvilágban azt várja, hogy az 1944-45-ben történt magyarok elleni genocídium bűne ne teljesedjen be. Mert a bűn, tisztelt hölgyeim és uraim, nem akkor teljesedik be, amikor azt elkövetik, hanem akkor, amikor megtanítanak, illetve kényszerből vagy gyarlóságból megtanulunk együtt élni a korábban elkövetett bűnökkel. A délvidéki magyarok tízezrei ellen elkövetett kommunista népirtás bűn volt. Ennek megállapításához és kimondásához nem szükséges semmi más, csak józan ész és keresztény erkölcs. Nem szükséges, hogy a magyar és szerb utókor politikusok és történészek számháborút folytassanak egymással. Nem szükséges áldozati vélalgebrát folytatni. Nem szükséges kölcsönös szenvedéstörténeti versengésbe fogni. És nem szükséges
bármikor visszajára fordítható történelmi okokozati összefüggésekbe bonyolódni. Mindez nem szükséges ahhoz, hölgyeim és uraim, hogy józan eszünk és keresztény erkölcsünk alapján megállapíthassuk, ami 1944-45 fordulóján a délvidéki magyarsággal történt, az Isten és ember előtt is bűn volt. Egy délvidéki Tiszamenti kis falu, Csurok központjában egykor 2 templom, egy katolikus és egy pravoszláv állt egymással szemben. 1945-ben, miután a 10 000-es lélekszámú településről 2500 magyart kivégeztek, elűztek, javaikból kiforgattak, miután a magyar temetőt felszántották és rajta disznókat legeltettek, a katolikus templomot is ledöntötték, hogy helyén futballpályát létesítsenek. Amikor a templom lerombolásakor az egyik munkásra ráesett valami, és a szörnyet halt, a jelenlévők között egy szerb istenfélő ember mondta, kell, hogy legyen Isten, és az Isten csak egy lehet, és ő sem nem szerb, sem pedig nem magyar. Tisztelt emlékező közösség! A szabadság az, ha a szabadságunkban áll kimondani, hogy 2 + 2 = 4. Ha ezt megtehetjük, minden egyéb magától következik, mondta George Orwell, aki abban a korban, amikor a délvidéki magyarokat éppen lemészárolták, elvonult egy magányos szigetre a skót partok mentén, és látnokként megírta az 1984 című regényében azt a világot, amely a II. Világháború után rabul ejtette Kelet-Európát, benne a szerbeket és magyarokat, Jugoszláviát és Magyarországot egyaránt. Orwell regényének lapjain képzeletben életre kelt például egy olyan békeminisztérium, amely a háborúval foglalkozik, egy olyan igazságügyi minisztérium, amely hazugságokkal foglalkozik, és egy olyan szeretetminisztérium, amely kínzással foglalkozik. Miközben pedig Jugoszláviában valóságosan is működésbe lépett a Jugoszláv Népfelszabadító Tanács, amely a nép rabságba döntésével és megtizedelésével foglalkozott. Így köszöntött ránk, szerbekre és magyarokra a kommunizmus orwelli szabályok szerinti világa. 4 évtizedig tartott ez a világ, és 1989-90-ben bekövetkezett összeomlásáig még ki sem lehetett mondani, miként azt Orwell a szabadságfok mércéjeként ajánlotta, hogy 2 + 2 = 4, azaz nem lehetett kimondani, hogy a bűn az bűn. Aztán a kommunizmus orwelli világ után másik világ következett, a napjaink világa. Ebben a világban talán már kimondható, hogy 2 + 2 = 4, azaz kimondható, hogy a bűn az bűn, de miként a délvidéki magyarok tragédiájának elmúlt 20 éves utótörténete mutatja, van, amikor abból valójában már semmi sem következik. Fentiek nyomán Orwell-lel együtt kérdezhetnénk szerbet és magyart egyaránt, valóban szabadok vagytok? Ha a bűn felismeréséből és kimondásából semmi sem következik, akkor lehet-e szabad akár a bűnt tagadó, akár a bűntől szenvedő? Ha a bűn felismeréséből és kimondásából semmi nem következik, akkor a szabadság nem más, mint szolgaság, úgy, ahogy azt Orwell megírta. A kollektív bűnösség jegyében etnikai elven, embertelen kegyetlenséggel lemészárolt ártatlan magyarok csontjai ma is dögtemetők és szeméttelepek alatt hevernek, a koponyák fölött állított kereszteket sorra leverik. Tisztelt Mitrovics alelnök úr, tisztelt Sahovics nagykövet úr! Köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat, és ma együtt emlékezünk. Kérem, tolmácsolják a felelős szerb politikai osztálynak, hogy nincs teljes értékű szerb-magyar jövő az 1944-45-ben ártatlanul lemészárolt délvidéki magyaroknak nyújtott végtisztesség nélkül. Javaslom, hogy 2012-ben közösen helyezzük el a délvidéken egy olyan áldozati emlékmű alapkövét, amellyel kifejezzük, hogy a szerbek és magyarok az egymás sérelmére elkövetett bűnökkel nem élnek együtt, nem hagyjuk, hogy ezen bűnök lelkünket és jövőnket, gyermekeink jövőjét megmérgezzék. Kérem, tolmácsolják a szerb társadalomnak üzenetünket. Kérem, tolmácsolják a szerb társadalomnak üzenetünket, hogy a szerb nemzet nem a magyar fájdalom elutasításával,
hanem ezen fájdalom megértésével válhat erősebbé. II. János Pál pápa egy alkalommal arra a kérdésre, mit választana az evangéliumból, ha csak egyetlen mondatot hagyhatna örökül az utókornak, töprengés nélkül ezt felelte: Veritas vos liberabit, az igazság szabaddá tesz titeket. Szabad jövőt Szerbiának, szabad jövőt Magyarországnak, végtisztességet az áldozatoknak, és lelki békét mindannyiunknak. Csak ezt kívánjuk. Megköszönöm elnök úr gondolatait, és tisztelettel felkérem Vajdaság Autonóm Tartomány Parlamentjének alelnökét, Branimir Mitrovics urat beszéde megtartására. Excellencie. Tisztelt házelnök úr, tisztelt résztvevők, hölgyeim és uraim! Egyetlen háború sem fejeződik be mindaddig, amíg nem gyógyul be a háború okozta minden seb. Emberi megbocsájtani az okozott sebeket, de emberi az is, hogy ne felejtsük el őket. Elfelejthetjük azokat, akik a sebeket okozták, de nehéz elfelejteni azokat, akik elszenvedték őket. Főleg, ha közeli embertársainkról van szó. A háborúk sosem voltak pusztán katonai összecsapások. A katonasságok lőtték egymást, de leginkább és legnagyobb mértékben a polgári lakosság esett áldozatul. Egyszerű emberek, leginkább ártatlanok. A történelem sajnos tele van véresnél véresebb háborúkkal, amelyeknek legfőbb áldozatai éppen a polgári személyek voltak, rendszerint ártatlanok. Ezért minden háborús győzelem keserű szájízzel tölt el. A II. Világháború hivatalosan még 66 évvel ezelőtt véget ért, az emberi történelem legsötétebb erői a fasizmus és a nácizmus feletti győzelemmel. Magas árat kellett fizetni ezért a győzelemért. 3 kontinensen áldozatok 10 millióival, s közöttük főleg egyszerű emberek életével. Ez az összejövetel arról tanúskodik, hogy a II. Világháború mégsem ért minden tekintetben véget. Még mindig sajognak a csaknem 7 évtizedes sebek, és ez a fájdalom általános, nemzetek feletti, bármerre indulunk Európában, találkozunk olyanokkal, akik a múltbéli sebek begyógyításának módját keresik. A háborúk ritkán hoznak mindenkinek egyformán szabadságot. Kivívása árának igazolásaként mindig meg kellett jelölni valakit, hogy ellene volt-e szabadságnak. Így a szabadság nem is lehetett mindenkié. Voltak azok, akik megérdemelték, akiknek jogában áll élvezni benne, és voltak azok, akik ezt nem érdemlik meg. Néhol úgy vélték, hogy az ilyenek az életet sem érdemlik meg. És bár elég fájdalmas lenne már az is, hogy ezt a bélyeget érdemtelenül ütötték rá egyénekre, még fájdalmasabb az, amikor egész népeket bélyegeztek meg így módon. Nekik nem engedték meg, hogy élvezzék a szabadságot. Úgy vélték, hogy számukra nem jó a szabadság. Sőt, maga az élet sem. Ott, ahol mindig szabadon lehetett beszélni a vagyonelkobzásokról, a polgári szabadságjogok megvonásáról, a megbélyegzett népek tagjainak üldözéséről és kitelepítéséről. Ezt a győzelem kivívásának szükségszerű áraként emlegették. Ott, ahol sok mindenről hallgatni kellett, hallgatás övezte ezt is. Azok, akik a sebeket elszenvedték, magukba kellett, hogy zárják fájdalmukat. Szerbiában csak 2000 után a demokratikus erők győzelme nyomán kezdtek nyíltabban beszélni a polgári lakosság szenvedéseiről az ország 1944-es felszabadulása után és 1945 folyamán a magyarok és a németek kollektív megbélyegzésének szörnyű következményeiről. A táborokról, ahol éhen haltak az emberek, a zaklatásokról, az erőszakos kitelepítésekről, a nevek szlávosításáról. Arról, hogy a legtöbb ilyen szenvedés éppen Vajdaságban történt. Nekünk, vajdasági politikusoknak és képviselőknek a Vajdasági Képviselőházban, ahol büszkén látom el az alelnöki tisztséget, volt annyi bátorságunk, hogy 2003-ban határozatot fogadjunk el a népek kollektív bűnösségének elutasításáról. Ezt megelőzően a Vajdasági Képviselőház tényfeltáró bizottságot alakított azzal a feladattal, hogy állapítsa meg az igazságot a II. Világháború alatt és után történtekről Vajdaság területén, és állítsa össze az összes vajdasági áldozat listáját. Meggyőződésünk,
hogy ezzel utat törtünk a Vajdaságban élő minden nép közös törekvése előtt, hogy a háború végi történések igazsághű felderítésével, amelyekről évtizedeken keresztül nem volt szabad beszélni, lehetővé váljon mindazok számára, akiknek még fájnak az ebben az időszakban elszenvedett sebek, hogy ezek a sebek begyógyuljanak. Ilyen vonatkozásban pozitív ténynek tartom Boris Tadić szerb elnök és Sólyom László magyar elnök 2009-es kezdeményezését tudományos vegyes bizottság megalakítására, amely a második világháborús tények megállapításán dolgozna a két ország történelmi nézeteltéréseinek tisztázása céljából. Különösen bátorító az, hogy ezekben a bizottságokban a Szerb és a Magyar Tudományos Akadémia tagjai kaptak helyet. Igazság és tisztelet. Ez ma kötelességünk mindazok iránt, akiktől 66 évvel ezelőtt indokolatlanul megvonták a szabadságot, majd az életre való jogot is. Köszönöm figyelmüket! Megköszöntem az alelnök úrnak a gondolatokat, és mindnyájan nagyra tartjuk jelenlétét. Apám neveltje vagyok, aki az első világháborúban frontharcos volt. Az életét adta volna a hazáért. Miután visszatért a Trianon utáni Jugoszláviába, felnevelte a gyerekeit magyarnak, mondta Pap Ferenc, az Újvidéki Műemlékvédő és Hagyományápoló Egyesület elnöke, aki 1991 óta szervezi az újvidéki keresztállításokat, és az elsősorban küzd azért, hogy a délvidéki mártíroknak állandó és méltó emlékműve épülhesse meg Újvidéken. Makovec Imre a Pap Ferenc által vezetett egyesületre hagyományozta az Újvidéken megépítendő áldozati emlékmű tervét. Most tisztelettel kérem Pap Ferencet, hogy ossza meg gondolatait velünk. Jó estét, és adjon az Isten mindenkinek jobbat, mint ami miatt összegyűlünk. Olyan sok igazat mondtak az előttem szólók, hogy nehéz újat mondani. De meg kell tenni. Meg kell azt az igazságtalanságot világítani, ami történik még most is. Újvidéken 22 évvel ezelőtt koszorúztunk, és kereszteket helyeztünk el a hősi halottak lerombolt sírjaira, azokra a sírokra, amelyre a hatalom kosárlabdapályát tett, utána szemétdombot, és akármikor rendbe tettük, mindig meggyalázta azt. Bizottságot állítanak össze akadémikusokból, hogy megállapítsák, mi történt, közben csupálják ki a kereszteket és viszik a pravoszláv temetőbe. Szóval miről beszéljünk? Igazságról? Hát mutassák meg, hogy mi az az igazság, az a szabad igazság. Hogy megmondhassam azt, ami fáj. Nekem fáj az is, hogy nem csak 44-45-ben történtek igazságtalanság, gyilkosságok, amiről üdvözölni kellett a hatalmat. Ha átment az elnök, az iskolából kiszedték a gyerekeket, a hivatalnokokat, hogy fogadják Titót. Uraim, hölgyeim, borzalmas új világba élünk. Tegyük meg azt, hogy ne érjünk borzalmas világba, tegyük azt jobbá. Nálunk az jött divatba, hogy tolerancia. Hát mi az a tolerancia? Másnak a bűnének a megbocsátása? Ne kerüljön sor bűnözésre. Az igazságszolgáltatás kell, nem a tolerancia. Valakinek ki kell nyitni, vagy szólni, vagy kinyitni a szemét és a száját, és szólni kell azokért, akik még ma is szenvednek azért, mert magyarok. Nekünk ma is írják a falunkra, hogy megölnek bennünket, hogy menjünk el Szerbiából. Kinek a joga az, hogy ilyent mondjon? És ki van följogosítva arra, hogy ezt ne büntesse, megfogják is, nem lesz tárgyalás 1-2 év múlva, amire lejár a határidő. Felkérem Teleki Júliát, hogy tartsa meg emlékezését a csurogi magyarok megpróbáltatásairól, történetéről, Történelmünk fehér foltja címmel. Tisztelt elnök úr, tisztelt alelnök úr, tisztelt jelenlévők! Szeretnék egy pár szót szólni röviden arról, ami kimaradt a történelemkönyvekből. Kimaradt nálunk Délvidéken, de kimaradt itt Magyarországon is. Én Csúrogon születtem. 10 hónapos voltam, amikor elvitték édesapámat, és kegyetlen kínzás után kivégezték. Több száz magyar férfival együtt.
Ezeket az embereket mindenféle bírósági végzés nélkül végezték ki. Édesapám akkor volt 37 éves. A nővérem hordta neki az ebédet, majd egy nap azt mondták neki, hogy apád már nem éhes. Látta a nővérem, amint a kocsik hagyják el a községháza udvarát, és a kocsikról keszek lábak lógtak, a kocsi aljából csorgott a vér. Ezeket a meggyilkolt magyarokat kivitték a falu szélén a dögtemetőbe. Hogy miért a dögtemetőbe? Azért, hogy meggyalázzák őket még holtukban is. De ez még nem volt elég. Kollektív bűnösnek kiáltották ki Csecsemőktől az Aggastyánokig minden csúrogi magyart. 1945-ben, január 23-án bejött hozzánk egy 15 éves szerb gyerek puskával a vállán, és felszólította édesanyámat, hogy 5 perc alatt hagyjuk el a házat, mert különben lelövi. Bátyám befogta a lovakat, édesanyám és a nővérem fölpakolta a kocsira élelmet és meleg ruhát, de öltöztetni már nem volt idő. 2 sarkot mentünk a kocsival, majd lezavartak a kocsiról, és mi ott maradtunk élelem és meleg ruha nélkül. Nagyon hideg volt, -20 fok és térdig érő hó. Végül délután 4 órakor megindították a menetet Járek felé. A hajnaltájban megérkeztek Járekra. 1 hét után megérkeztek a zsabjaiak is, és elmondták, hogy Csúrogon a magyar házakból mindent széthúztak a szerbek. Majd tavasszal megérkeztek a mozsori magyarok is. Járek előzőleg német falu volt, majd a németeket kiűzték, és koncentrációs táborra alakították át a falut. Nagyon sokan meghaltak, nagyon sok gyermek is. Én is nagyon megbetegedtem. Nekem sem volt még sem szopnom, semmit ennem. Volt velünk bezárva egy pap, és édesanyám kérte, hogy adja rám az utolsó kenetet, mert már nincs bennem élet. Talán pont ezért, hogy a Jóisten mégis életben hagyott. Talán pont ezért kezdtem küzdeni, ezért kezdtem kutatni, ezért írtam a könyveket, ezért küzdök azért, hogy Csúrogon legyen egy maradandó emléktábla. 5 hónap után elhajtottak bennünket Gajdobrára, valamikori Szépligetbe. Majd 3 hónapig még ott voltunk, és 3 hónap után kiengedtek bennünket egy papírral a kezünkbe, hogy bárhova mehetünk, Csúrok, Zsabe és Mozsor kivételével. De 1946-ban a zsabjai népbíróság hozott egy döntést, meg egy határozatot, meg kimondta, hogy alkalmazni kell a kimondott kollektív bűnösséget a magyarok fölött. Ezzel a határozattal osztották szét, vagy adták el a magyarok vagyonát. Lassan belepi a szemét azt a helyet, ahol apáink fekszenek. De apáinknak, mivel a szemtanúk szerint nincsenek ott a csontok, mert az 50-es években elvitték őket a kúlai bőrgyárba, hogy eltüntessék a nyomokat. De apáinknak nem csak csontjuk volt, hanem szívük is és vérük is, és az mégis ott porlatt el. Nekünk mégis, sajnos mégis az a temető. De meggyalázzák, a mai napig meggyalázzák a halottainkat. Ha a keresztet oda tesszük, a sorra eltüntetik. A kőből készült emléktáblát ledöntik, kalapáccsal szétverték. Májusban felállítottuk a 18. keresztet, és sajnos nem olyan sokára leöntötték vörös festékkel. Most a kereszt úgy néz ki, mint a vér folyna végig rajta. Vajon mit jelent ez az üzenet? Már nem ismerek rá gondolni. 92 óta, mint tartományi képviselő, és mint hozzátartozó küzdöttem és küzdök azért, hogy Csúrogon ott maradjon egy maradandó emléktábla. Éppen ezért kérem Magyar Országgyűlést, hogy segítsenek abba, hogy végül legyen egy méltó emlékhely az áldozatainak emlékére. Ahogy ott áll Csúrogon, a Tiszaparton, a szerb áldozatoknak az emlékére a szobor, ugyanúgy ott kellene állni a magyar áldozatoknak és az emlékére, mint egy figyelmeztetőül, hogy soha többi ne történjen meg, sem ami 1942-ben volt, sem ami 1944-ben.
Ez év októberében megkaptam a rehabilitációt. Kimondták azt, hogy ártatlanul végezték ki az apámat, és ártatlanul hurcoltak meg bennünket. Amit megtehetne szerb kormány, az az, hogy leveszi a magyarokról a kollektív bűnösséget. Itt lenne a végső ideje, hogy kimondaná, ki kell mondani, és el kell ismerni, hogy igenis nagyon sok ártatlan magyart kivégeztek 1944-ben. És nem utolsó sorban visszaadni a vagyont, kárpótolni ezeket az embereket. Ez lenne a kötelessége a szerb kormánynak, ha az Európai Unió tagja akar lenni. Köszönöm, hogy meghallgattak. Teleki Júlia, köszönjük szépen. A táborokban hurcolt magyarok és németek egyik legnagyobb táboráról, a Tisza István falvi Járekiről beszél Csorba Béla. A Járeki Lóger Szalmáján hervadok Titó büntető táboraiban címmel. Kérem, tartsa meg az emlékezést. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A 20. század végére a Balkánon politikai értelemben összeomlott a kommunizmus, és azzal együtt széthullott Jugoszlávia. Viszont szinte sértetlenül megmaradtak a titói rendszer legitimációját megalapozó világháborús mítoszok, az igazságos, szent és hősies népfelszabadító háborúról, miközben a közelmúltig alig esett szó a felszabadítók által tömegsírokba küldött tízezerekről és a szinte nyomtalanul eltüntetett népcsoportokról. Biztató, hogy egyre több szerb intellektuel jut el annak a felismeréséig, hogy mindaddig, amíg Szerbiában ezeket a mítoszokat nem szabadítjuk meg a rájuk tapadó hazug ideológiai és politikai sallangoktól, addig nem mondhatjuk el, hogy megszabadultunk a totalitarizmus kártékony örökségétől, nem mondhatjuk el, hogy a múlt árnyainak végleg leáldozott. Miközben azonban a kommunizmus emberiség ellenes bűneiről beszélünk, azt sem szabad véka alá rejtenünk, hogy a kisebbségek kiűzésének vérgőzös álma Szerbiában korán sem kommunista találmány, hanem jóval korábbi keretű, és összefügg, hogy egy Hannah Arendttől kölcsönzött kategóriával éljek, a térség nemzetei között oly gyakran fejét felütő törzsi nacionalizmussal. A németek kitelepítését szerb politikus már 1918-ban fontolgatta, később a bácskai magyarok és németek Macedóniába telepítésének ötlete merült fel, de ehhez hiányoztak mind az anyagi, mind a politikai feltételek. A szélső nacionalista Vasa Čubrilović, aki évtizedekkel később immáron köztiszteletben álló akadémikusként részt vett a Miloševići törekvések eszmei előkészítésében is, még tartott a második világháború, már is részletes tervezetet juttatott el Titóékhoz. Az ő memorandumából idézek. Ha a Bácskából 200 000 magyart eltávolítanánk, megoldanánk a magyar kisebbségi kérdést. A katonaságnak még a háborús tevékenység idején tervszerűen és könyörtelenül meg kell tisztítania a nemzeti kisebbségektől azokat a vidékeket, melyeket a mi népességünkkel szándékozunk betelepíteni. Gyűjtőtáborokat kell létesíteni, vagyonukat elkobozni, családjukat szintén táborba küldeni, és az első adandó alkalommal átküldeni őket nemzeti államukba. A több tízezer áldozat beszédesen vall a szándékok hasonlóságáról, még ha a magyarok ügyében a drákói szigor a kezdetekhez képest később fokozatosan enyhült is, miközben persze a németek kérdésében az új jugoszláv vezetés hajthatatlannak bizonyult. A partizánok által elkövetett 1944. októberi és novemberi mészárlások után a kollektív büntetés elvét alkalmazva azonnal elrendelték a németek internálását,
mely teljes jogfosztottsággal és vagyonelkobzással járt. Ekkor döntöttek az első magyar közösségek legelőször a bukovinai székelyek internálásáról is. Ezt követően közülük megközelítőleg 1300 a Szikicsi táborba került, a legembertelenebb körülmények közé. Ugyancsak 1944. novemberében rendelték el a 16 és 50 év közötti magyar férfiak kényszermunkára történő mozgósítását a Bácska, a Bánát és a Baranyai háromszög egész területén. Aki nem bírta a tempót, vagy elgyengült a rossz élelmezés miatt, azt likvidálták. Ez történt a temerini férfiak egy nagyobb csoportjával is. Az újvidéki munkatáborban ugyanebben az időben kommunista rabszolgapiacot működtettek. Aki akart és volt rá pénze, a parancsnokságon magyarokat vásárolhatott ingyen munkára. Szükség esetén a munkaképes fiatal nőket is munkaszolgálatra kényszerítették, márpedig szükség volt bőven. Könnyebb ellenőrzésük céljából vegyes nemzetiségű településeken, az utcán és egyéb nyilvános helyeken a magyaroknak megkülönböztető jelzést, fehér karszalagot kellett viselniük. A legrosszabb azonban csak ezután kezdődött. Január végén megkezdték a magyarok tömeges internálását is. 3 sajkásvidéki falu, Csúrog, Zsabja és Mozsor teljes magyar lakosságát kollektív bűnössé nyilvánították, és legalább 3000 embert a járeki haláltáborba hajtottak. Itt álljunk meg egy percre. Valóban voltak a jugoszláv kommunistáknak haláltáboraik? Hiszen erről soha nem hallottunk. A kérdésre nyugodt lelkiismerettel igennel felelhetünk. Hiszen mi másnak nevezhetjük azokat az eufemisztikusan speciális lágereknek nevezett létesítményeket, ahol munkaképtelen aggastyánokat, betegeket és a szüleiktől erőszakosan elválasztott gyerekeket tartottak. És éheztettek hónapokig, sőt, olykor évekig. Az utolsó haláltábort 1948 tavaszán szüntették meg. A Vajdaságban a közel 80 munkatábor mellett összesen 6 haláltábort is működtettek a partizánok, mégpedig Mitrovicán, Rezsőházán, Molifalván, Körtésen, Gádoron és Tisza István falván, vagyis Járekon. Elsősorban a jogfosztott német lakosság büntetése céljából. De szinte mindegyikben voltak magyarok is, a legtöbben a már említett Járekon. És mind a 6-ban ezrekkel mérhető, egyenként is ezrekben mérhető az áldozatok száma. Az általam legjobban ismert járeki tábor halotti anyakönyve szerint 1944. december 2-a, ekkor nyitotta meg kapuit a láger, és 1946. április 15-e között 6429-en haltak meg az internáltak soraiból, közülük 955 a gyermek. Ebből a 955-ből 80-an magyarok. Az egynapos csecsemőtől a kamaszig. Az éhezés és a járványos betegségek mellett mindennaposak voltak a testi-lelki tortúrák, a fenyítések is, sőt többen lőtt sebeikbe haltak bele. Az esztelen terror elől menekülve sokan önként vállalták a halált. Közülük az egyik legrettenetesebb vég az 1908-ban született regőcei Virág Juliannáé, aki, hogy megmentse az éhhalál okozta szenvedésektől, ezért inkább megfojtotta 1 éves ikerlányait, majd felakasztotta magát. E tengernyi emberi szenvedést, és nem különben a gyermekáldozatok sokaságát látva,
jogosan tehetjük fel a kérdést, ki meri még ezek után is azt mondani, hogy az internált németek és magyarok háborús bűnösök voltak és megérdemelték a büntetésüket. Hiszen vajon milyen háborús bűnt követhetett el a 3 hónapos korában megfagyott Csúrogi Varga Manci, vagy a 2 évesen éhen halt Zsabjai Ádám Józsi, vagy az 5 hónapos újvidéki Ocskai Krisztina. És hát sorolhatnám a többieket is. Nyilvánvaló, hogy a bűnöket nem ők követték el, hanem azok, akik egy tolvonással kollektív bűnössé nyilvánították, és a halálba küldték a szüleiket és őket, és több ezer társukat. Ma viszont azt látjuk, hogy az őket rehabilitáló, feloldozó tolvonás mindennél nehezebben akar megszületni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Azt tapasztaljuk, hogy azoknak a nemzeteknek, amelyek vesztesként kerültek ki a II. Világháborúból, mintha kevesebb tétovázásra lett volna szükségük ahhoz, hogy szembenézzenek saját nemzeti történelmük sötét árnyaival, mint a győzteseknek. Olykor olyan érzése van az embernek, mintha még mindig Sztálin axiómája érvényesülne, miszerint a gyenge mindig bűnös, még akkor is, ha ártatlan. Erre a machiavellista cinizmusra azonban tartós európai jövőt építeni aligha lehet. Közép-Európában viszont már vannak szívet melengető, felemelő, követendő példák is. Talán elég, ha a cseh Dávid Bondracsek katartikus erejű, az egész társadalmat felrázó filmjeire emlékeztetek itt, a szudéta németek elleni véres leszámolásokról és megsebesítő táborokról. Hosszú évekig már puszta említésük is tabutémának számított Csehországban és Szlovákiában. Hogy ezek a filmek megszülethettek, számomra azt bizonyítják, hogy a legkényesebb kérdésekhez, a legkínosabb nemzeti tabukhoz is hozzá lehet, sőt hozzá is kell nyúlni, minden hátsó gondolat nélkül, de a feltétel nélküli igazságkeresés szándékával és szenvedélyével. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Izgatottan várjuk a szerb Vondracsekeket, hogy immár teli tüdőből ők is megszólaljanak tudományban, művészetben és közéletben egyaránt. Köszönöm. Csorba Béla úr, köszönjük. A magyarok elleni perekről, elítéltekről, a magyar értelmiség lefejezéséről és ellehetetlenítéséről szól Matuska Márton. Tisztelt velünk érzők! Rendkívül időszerűvé vált a téma. Többek között a kárpótlás, a rehabilitáció és a magyar-szerb viszonyok miatt. Mi nekünk ugyanis rendkívül sok hamis dokumentummal, állítással és adattal kell megküzdenünk, és most itt az alkalom. Hogy csak egy példát mondjak, a 44-45-ben volt Jugoszláviában összeállított hivatalos háborús bűnös lista élén Horthy Miklós áll. És utána folytatódik Szombathely és a többiek. Nekünk azt állítják még mindig, hogy Horthy fasiszta volt, sőt az ő országa úgy, ahogy van, vagy volt, mindenestől fasiszta volt. És ezt dokumentumokkal bizonyítják. Nem névsorokat akarok most itt bemutatni, hogy ki mindenki tartozik közéjük, hanem néhány példán illusztrálni
hogy ki mindenki tartozik ma is hivatalosan a háborús bűnösök közé, és nem tudom, hogy kinek kellene őket kezdeményezni, hogy őket rehabilitálják, és mindannyiunkat velük kárpótoljanak. Kivégezték őket háborús bűnösként, vagy lemészárolták, és esetleg utána gyártottak dokumentumot, még bírósági ítéletet is, akkor, amikor már nem is léteztek, és azt mutatják ma föl, mint levéltári dokumentum, hogy például a csúrogi Dub Bálint plébános háborús bűnösként lett halálra ítélve 45. januárjában, holott tanúk állították, hogy 44 utolsó napjaiban már likvidálták. A likvidáltak, illetve a kivégzettek között ott tartjuk számon dr. Deák Leót, aki a két háború között a délvidéki magyarság egyik nemzetközi védelmezője volt. Kivégezték Krámer Gyulát is vele együtt, aki ennek a háznak felsőházi tagja volt. Mind a kettőjüket felelőssé tették a 42-ben a délvidéken lezajlott vérengzésé. Semmi közük nem volt hozzájuk. Na de mit kezdjünk az üggyel, hiszen bírósági ítélet bizonyítja, hogy bizony közük volt hozzá. Ha minden olyan kommunistát és Titónak a politikusát úgy vonnák felelősségre a 44-45-ben lezajlott emberírtásért és magyarírtásért, mint ahogy a 41-be bevonult honvédek idején történt, hogy 10-es bizottságok, vagy 42 januárjában 10-es bizottságok vizsgálták azt, hogy kit mészároljanak le, vagy kit lőjenek le azért, mert felelős, mert szembeszállt a honvédekkel, akkor Titónak a vezérkara mindenestül oda kerülhetett volna a kivégzendők közé, és ő maga is elsősorban. Mi vezetők nélkül maradtunk a háború után. Nem volt, aki irányítsa a délvidéki magyarokat, se politikai, se gazdasági, se lelki területen. Papjaink közül 30-at kivégeztek. Köztük Gacsal János református püspököt. A bánsági Torontálvásárhelyen működött, hogy ő neki miért kellett meghalni. Amit én tudok róla, hogy ő 41-ben, amikor egész délvidék magyarsága lelkesen várta a fölszabadító honvédeket, hiszen azt még Titóik is elismerték, hogy a kisebbség ott, köztük mi magyarok is, a régi Jugoszláviában, tehát az első király Jugoszláviában jogcsorbítottak voltunk, és nagyon sok tekintetben nem tudtunk élni gazdasági és politikai jogainkkal és gazdasági helyzetünkkel. Ezt még ők is elismerték. Gacsal János, akkor még nem volt püspök, csak református esperes, várta a híveivel együtt Torontálvásárhelyen, Debelcsán a bevonuló honvédeket. Fölépítették nekik a diadalkaput. És nem csak ott, máshogy is fölépítették, ahova nem vonultak be. Nem szabadították föl őket. Ez volt az egyik legfőbb bűne. Mert tudniillik, a bácskai részén számtalan papot azért végeztek ki, vagy nem végeztek ki, ugye ez egy jogi kategória, hanem mészároltak le, likvidáltak, ahogy a nők mondták, mert a bevonuló honvédeket hálaadó szentmise vagy istentisztelet keretében üdvözölték. Likvidálták a két újvidéki ferences papot, a rendalapító Köröztös Krizosztómot és Kovács Kristófot. Köröztös Krizosztóm volt ugye a rendházfőnök is, hát igen, rongyant állapotban volt, mert ő megjárta a keleti frontot, onnan hazatért, és amikor mentek érte a partizánok a rendházba, és a többiekkel együtt lehajtották az utcára, látván, hogy ő milyen rossz állapotban van, azt mondták, hogy te visszamehetsz, öreg. Azt mondta, hogy vagy mindnyájan visszamegyünk, vagy senki. Nem ment vissza senki. Egyetlen egy ferences érte túl, aki elmondta ezt a történetet, máj napig él a Margit körúti ferences rendházba. Kivégezték Planck Ferencet,
a sziváci plébánost, akiről Herceg János, az egyik legnagyobb bírónk, írta le, hogy ő volt az, aki Szenteleki halála napján az íróink jelenlétébe emlékmisét, gyászmisét mondott. Kivégezték Virág Istvánt, a horgosi apátplébánost, akinek az elmúlt szombaton végre a tömegsír fölé egy emlékkeresztet állítottunk. Kivégezték dr. Takács Ferenc, római katolikus plébánost, péterrévei plébánost, szintén ennek az illetve az országháznak volt a képviselője. A szomszédos Óbecsén kivégezték Petrányi Ferencet, ottani plébánost, széttaposták a szó legszorosabb értelmében. Íróink közül kivégezték, likvidálták. Kristály István, padélyi tanítót, az egyik legjobb tollú írónkat. Kivégezték másik írónkat, Tiller Tímár Ferenc, gombosi születésű szabadkai írót. Az újságíróink közül kivégezték André Dezsőt, likvidálták, nem kivégezték. Újvidéki Délbácska reggeli újság főszerkesztőjét, szerkesztőjét. Ez a ház 1943-ban kártérítést szavazott meg a 42-es razzia szerb áldozatai hozzátartozóinak. 2 évvel, nem volt 2 éve, ugye, a 42-es délvidéki első razzia az 42. januárjában zajlott le, 43-ban már megszületett ez a kárpótlási törvény. Mi most, majdnem 3-4 évszázad után még csak vitatkozunk azon, hogy milyen legyen, és lesz-e egyáltalán rehabilitációs, tisztességes rehabilitációs és kártérítési törvény. Óriási elődjünk van. Élni kell vele most. Amikor ezek a dolgok zajlottak, és közvetlen utána, én még kis minisztráns voltam. A temeréni templomba egy odatévedt pap, Tóth József, mert a papjaink elmenekültek, azok nem maradtak a nyáj mellett. Ez a Tóth József tanított minket a konfiteorra, és én szinte minden nap ott voltam a templomba, minden háznak volt áldozata. Vagy a világháborúba a fronton veszett el, vagy ha hazakerült, akkor otthon likvidálták. Szenvedtünk. Hova menekültünk? Szentjeinkhez, a templomba imádkoztunk. Ez volt az egyetlen vigasz. Köszönöm a szót. Tisztelt emlékezők, tisztelt hölgyek, urak! Köszönöm a lehetőséget, hogy néhány gondolattal kifejezem a 67 évvel ezelőtt Vajdaság területén történt, Európa történetében egyedülállóan brutális etnikai tisztogatással kapcsolatos véleményemet. A tettesek az úgynevezett hőspartizánok, kiknek javarésze soha nem vett részt harcokban, hanem közönséges és gyáva gyilkosok, akik fegyvertelen és békés civileket kínoztak halálra, fegyveres erőszakot alkalmazva 1944. októberét követően a megüresedett hatalmi vákuumban a legpatológiásabb módszerekkel. Mint tudjuk, az áldozatok többsége a magyar nemzetiséghez tartozó békés, egyszerű és sok esetben példamutatóan segítőkész, vendégszerető ember volt, akiknek egyetlen bűnük a nemzeti hovatartozásuk volt. Tudjuk, hogy a többi nemzetséghez tartozók, németek, horvátok bűne szintén ez volt, és hogy körülbelül 5% kivégzett szerb azért járt így, mert a legtöbb esetben a saját szerb szomszédja szerint tudott magyarul. Vagy látták, amint magyar emberrel magyar nyelven beszélget az utcán. Bizonyított tény, hogy egyes civilek pont amiatt lettek megkínozva és kivégezve, mert segítettek az 1941-es magyar bevonulás alkalmával a szerb ismerőseiken, mint például a saját édesapám, Mérei István,
aki körülbelül 120 szerb embert mentett meg a biztos bebörtönözéstől és kivégzéstől, vagy az 1942-es razzia idején Kabulban 200 szerb embert megmentő 2 magyar polgármester bűne is ez volt. Mert egy magyar ember nem lehetett a Tito partizánok szemében hős, ha nem volt kommunista. Még akkor sem, ha szerbek százait mentette meg. Ezeknek a példamutató embereknek pont emiatt kellett meghalniuk, nehogy véletlenül is egyazon hősökké legyenek emelve, mint a hős felszabadító partizánok. A mártírok gyermekeiket, unokáikat évtizedekre megbélyezték és kiközösítették. Ellopták a gyermekkorunkat. Tönkrevették az ifjúságunkat, ellehetetlenítették a jövőnket. Miért néznek végre szembe a tényekkel? Tisztelt szerb állam képviselői, tisztelt nagykövet úr! Milyen nép az, aki eltűri, hogy a saját megmentőit és a legkegyetlenebb módszerekkel megkínozza és megölje, csak amiatt, mert magyar volt és nem volt kommunista. És a magyar ember nem lehet pozitív ember, hanem kommunista. Szerbia addig nem léphet az Unióba, amíg a szerb vezetés nyilvánosan bocsánatot nem kér a Vajdaságban 1944 őszén, 1945 folyamán megkínzott és kivégzett magyar civilek hozzátartozóitól, és ezáltal a mai magyar kisebbségtől Szerbiában. Ezen bocsánatkérést azonnal követnie kell a jeltelen tömegsírok környékeinek rendbetétele. A sírok többsége ma szeméttelep. Elhanyagolt gazos terület, pályaudvar vagy sportpálya. Nem fogjuk megengedni, hogy ez a tarthatatlan állapot fennmaradjon, és ezzel együtt Szerbia az EU része legyen. Szerbia EU csatlakozásának feltétele a bocsánatkérés. Őszinte a bocsánatkérés csak akkor lehet, ha Szerbia hitelt érdemlően bebizonyítja, hogy ezúttal nem blöffre játszik, hanem valóban is azonnal elkezdi az egyes 2007-ben, 2008-ban, 2009-ben és 2010-ben rehabilitált személyek vagyonainak visszaszolgáltatását. Minden nevű további per, eljárás és hasonló tortúra nélkül. Ezt követően pedig minden elkonfiskált vagyont vissza kell származtatnia mindenkinek, akitől amiatt vették el a kommunista Jugoszláviában 1945-ben is utána, mert magyar volt. Nem kérünk többet az évekig elhúzódó rehabilitációs perekből. A saját esetem azt bizonyítja, hogy nem szabad bizalmat előlegeznünk olyan országnak, amely például 2007. decembere óta halogatja a meggyilkolt és jeltelen tömegsírba vetett édesapám jogerős rehabilitációs bírósági ítélének végrehajtását, és közel 80 évesen rákényszerít, hogy újabb per útján szerezek érvényt a már 4 éve megítélt kártérítésnek. Magyarországnak élnie kell a vétó történelmi lehetőségével, mint eszközzel, mivel a bocsánatkérés csak akkor hamis, ha csak azt a célt szolgálná, hogy Szerbia csak ígéretekkel játszadozva bejusson az EU-ba. Olyan ország nem lehet az EU tagja, amely kollektív bűnösökként megbélyezi a saját legnagyobb lélekszámú kisebbségét csak amiatt, mert az egyszerű férfi lakosság köteles volt sorkatonai és területvédelmi kötelességének eleget tenni. Tisztelettel megkérem a jelenlévő vajdasági magyar politikusokat, pártok vezetőit, ne a fejünk felett bódzsincsanak rá azokra a szerb restitúciós törvényekre, melyeket az agyonvert, még élő leszármazottak gyermekei mélységesen elítélnek és aljasnak tartanak. Addig, amíg a szerbek le nem rendezik véres múltjukat, addig, amíg nem rendezik le a vagyonok visszaszolgáltatását, számukra ne nyúljon meg Európa kapuja. Mert cinkossává válik az az ország, az a kormány, amely az ilyen államokkal szemben egyességet köt. Él még a magyarok igazságszerető Istene.
Él még bennünk a remény és a küzdelem. Köszönöm a türelmüket. Tito így beszélt 1945. januárjában az úgynevezett antifasiszta ifjúság kongresszusán. A németek nem érdemelték meg, hogy hazánkban éljenek, és mindet ki fogjuk telepíteni. Az Avoy határozatok, kiáltványok, beszédek hamis jogcímet szolgáltattak, és a legális látszatát keltették Jugoszláviában a gyilkoláshoz, a németek feletti népírtáshoz, elüldözésükhöz, kifosztásukhoz. Erről beszél Weiss Rudolf, aki ma is Szabadkán él. Tisztelt elnök úr, tisztelt elnökség, tisztelt hölgyeim és uraim! Az, amit az elnök úr mondott direkt beszédben, igenis népírtás volt az, ami történt Délvidéken, ez direkt beszéd. Nem szokásos az EU országokban. Hála Istennek Magyarországon 2011-ben direkt beszéd hangzik el a Magyar Országgyűlésben. Tisztelt hölgyeim és uraim! Az agyonhallgatott népírtás, a kommunista népírtás a délvidéki németség ellen 1944-től 1948-ig. A következő kérdésre szeretnék választ adni, hová tűnt el a 400 000-es délvidéki németség? Mert 1941-ben 400 000-en voltunk ott, ma pedig alig 4000-en. Majdnem sikerült nekik, de azért vagyunk. És ez a maradéka elszánt, hogy igenis elmondja azt, ami történt, és bizony sosem nem fogunk elhallgatni. Nincs mivel most már megijesztenek bennünket. A válasz pedig, hogy hova tűnt el 400 000 német, a kommunista népírtás, a partizán rémtettek áldozatai lettek. A jugoszláv kommunisták 1943-ban meghozták az úgynevezett avnói döntéseket, ugyanolyan ocsmány döntések, mint a Beneš dekrétumok Csehszlovákiában, és sajnos még mindig jelképesen érvényesek mindkét országban. Ami szégyen, Európa szégyene. Ugyan már képzeljük Európát a Nürnbergi törvényekkel. Elképzelhetetlen. Igen? Hát akkor hogy lehet elképzelni a Beneš és az avnói dekrétumokkal? Ez az úgynevezett avnói határozatok azt mondják, hogy idézem őket, a Jugoszláviában élő német kisebbség minden tagja automatikusan elveszíti összes polgári és nemzetiségi jogait. Az avnói határozatok úgy, mint a Beneš dekrétumok, az ilyen és ehhez hasonló kiáltványok hamis jogcímet szolgáltattak, és a legális látszatát keltették Jugoszláviában a gyilkoláshoz, a németek feletti népírtáshoz, az elüldözésükhöz, kifosztásukhoz. A kommunista diktatúra alatt parancs nélkül nem vittek volna semmit véghez. És hogy idézzem őket, mármint a kommunista vezéreket. Volt egy Nikolak Mézis nevű egykori kommunista vezető Vajdaságban. Halála előtt megbánta tetteit, és azt mondta, hogy, idézem szavait, a legnagyobb bűn a több 10 000 vajdasági német és magyar üldöztetése és kiirtása volt. Ezt nem lett volna szabad akkor jóvá hagynunk. A szovjet hadsereg után megjelentek az úgynevezett jugoszláv népbizottságok, amelyek tagjai azonnal végezni kezdtek a német lakossággal, fosztogattak, erőszakoltak. Elegendő bűn volt németnek vagy magyarnak születni. 1944 őszét a német történelem úgy jegyezte meg, mint a véres őszt. 8500 németet gyilkoltak meg 1944 őszén. És akkor bevezették október 17-én a katonai közigazgatást Vajdaságban, amely 103 napig tartott. A tragédia abban van, hogy aki úgy gondolta, hogy valamiért bűnös, hát nem volt, azok elmentek. Akik pedig biztosak voltak, hogy senkit nem bántottak, azok maradtak. És épp azokat gyilkolták le, akik senkit nem bántottak. 1946. április 30-ai kimutatás szerint a Rezsőházi, a Rudolfsnádi haláltáborban a 18 000 táborlakóból akkor 8233 14 évnél fiatalabb volt, ami a táborlakók 46%-át tette ki. Molidorf, Bánságban, Gádor, Gákova, Bácskában, Száva Szent Demeter, Mitrovica, Szerémségben, haláltáborok, gyilkoltak.
A jugoszláv haláltáborokban több mint 64 000 németet gyilkoltak meg. A haláltáborok 1944. decemberétől 1948. márciusig működtek. 5869 kisgyermeket öltek meg. És a borzasztó tény, az utolsó táborok 1948. márciusáig működtek. Hölgyeim és uraim, hát a második világháború Európában május 9-én fejeződött be. Az úgynevezett békeidőben 3 évig gyilkolták tovább a civil lakosságot a kommunista Jugoszláviában. A szabadkai székhelyű Német Népi Szövetség felvállalta, hogy az évtizedekig elhallgatoló borzalmakat a közvéleménnyel megismertesse, és a haláltáborok helyét megjelölje. Mi úgy döntöttük, hogy a hagyományápolás mellett a közelmúlt történelmét is felkutatjuk és nyilvánosságra hozzuk. A Német Népi Szövetség 1996 óta, vagyis az alakulásának első napjától kezdve követeli az avnói döntések hivatalos visszavonását és erkölcsi elítélését. Szerbiának hivatalosan el kell határolódni ezektől a jogellenes döntésektől. El kell ismerniük, hogy 1944-től 48-ig szervezett népírtás folyt a németség és a magyarság ellen. Követeljük és követeltük, hogy az akkori kommunista vezetőktől, posztumusz, vonják vissza az összes állami kitüntetéseket. És még egy fontos dolog. Szerbia el kell, hogy ítélje a második világháború és az azt követő időszak kommunista népírtást és az áldozatokat, illetve leszármazottaikat erkölcsi, anyagi és vagyoni kárpótlásban kell, hogy részesítse. Álmunk, hogy a szerbiai törvénykönyvekbe bekerüljön a következő cikkely. Aki egy náci vagy kommunista népírtást nyilvánosan tagad, kétségbe von, dicsér, vagy jogossága mellett foglal állást, mondjuk európai norma, 3 évig terjedő szabadságvesztéssel büntethető. A gyilkosság az gyilkosság, az áldozat az áldozat. Nem lehet az, hogy van elsőrendű, meg másodrendű áldozat. Az áldozat az áldozat. Követeljük a levéltárak megnyitását, hogy tudományos alapokon dolgozzuk fel természetesen szerb szakemberekkel közösen a közös múltunkat. És ezt addig fogjuk hangoztatni, ameddig meg nem valósul. Hála Istennek, erőegészség megvan, elszántság megvan, vártunk 60 évet, várunk még egy picikét. Szükséges, hogy a közelmúlt eseményeit tudományos igénnyel tárjuk fel, és a keresztény elkölt szerint méltóan megemlékezhessünk mind azokról, akik egy szörnyű kor ártatlan áldozatai lettek. Azért, hogy még véletlenül se ismétlődhessen meg ez. Meg kell nevezni, és meg kell is büntetni a tetteseket. A tetteseket meg kell nevezni, és meg kell büntetni. Valaki azt mondja, de már halottak, akkor is. Ha sokan a néphősök listáján szerepelnek még most is, el kell őket onnan törölni. Milyen üzenet az utókornak, hogy valaki bűntényt követett el, és kitüntetései vannak, és a néphősök listáján van. Ítéljük őket el, és csak úgy lehet közösen menni a jövőben. Ahogy mondta valaki okosan, 2-szer gyilkolod le az áldozatot. Egyszer, mikor meggyilkolta az a gonosztevő, másodszor, ha elhallgatod az áldozatokat. Szóval nem szabad erről hallgatni. És hála Istennek, megint mondom, felemelő érzés egy olyan országnak az ország gyűlésében felszólalni, amely végre szabad ország. Köszönöm. Tisztelt házelnök úr, gospodine potpredsjedniče, Vaša Excellencio, hölgyeim és uraim, tisztelt megemlékező közösség. Büszke vagyok a vajdasági magyar közösségre, mert ilyen méltóságteljesen és katartikusan emlékezik a saját vértanúira.
életek tízei és százai és ezrei oltottak ki azért, mert az áldozatok ennek a nemzetnek a részévé vallották magukat. Tisztelt házelnök úr, szeretnék most ebben a pillanatban újfent köszönetet mondani azért, mert közjogi értelemben az állampolgársági törvény módosításával, a nemzeti együttévé tartozás törvényének elfogadásával és az alaptörvénnyel a nemzet közjogi értelembe újra befogadott minket. Szeretnék köszönetet mondani azért is, házelnök úr, mert ezekben a napokban az ön indítványára, az ön patronátusa mellett nem képzelhető el, meggyőződésem szerint, térségi stabilitás, amennyiben a közös múltunkat nem tárjuk föl, amennyiben a közös múltunkkal közösen nem szembesülünk, amennyiben nem tudunk egymásnak megbocsájtani, és egymás irányába megengedő és bevalló lenni. Nem tudom elképzelni, hogy úgy lehet egy szélesebb országközösségnek, az uniónak tagjává válni, hogyha ezeket a kérdéseket nem tisztázzuk le, és megpróbáljuk ezeket bevinni, megengedjük, hogy ezeket a nyitott kérdéseket bárki is bevigye, abban a reményben, hogy talán ott majd letisztázódnak. A tapasztalat arról szól, hogy a meg nem oldott kérdések az unióban nem tisztázódnak le. Tisztelt megemlékezők! Az eseményeket nem lehet meg nem történné tenni. De úgy gondolom, és meggyőződésem, hogy az eseményeket föl kell tárni, a tényeket a nyilvánosság elé kell tárni, a tényekkel szembesülni kell, a tényekkel szembesíteni kell, és ennek a szembesülésnek, ennek a szembesítésnek lehet a végeredménye a kiengesztelődés, a megbocsájtás, a megbékélés. Mi a magunk részéről, mint az előttem szólók némelyike már elmondta, a 40-es évek folyamán ezen a nem könnyű feladaton túlestünk. De a velünk együtt élők még ma is adósak ennek a példának a követésében. Tisztelt megemlékezők! Abban hittünk, hogy Szerbiában, a Balkánon a II. Világháború évtizedekkel ezelőtt befejeződött. Csalódnunk kellett, mert azt kellett látnunk pár héttel ezelőtt a vagyonvisszaszármaztatási törvény kapcsán, hogy egyesek számára a II. Világháború még mindig nem fejeződött be. És még nagyobb megdöbbenést jelentett a számunkra az, hogy a soraikban szerepet vállaló magyar képviselők megszavazták azt a törvényt, amelyik újraéleszti a kollektív bűnösség szabályát. Ugyanakkor büszkeséggel tölt el az, hogy a vajdasági magyar közösség egyértelműen kiáltott nemet erre a törvényre, és ezúton is szeretnék köszönetet mondani a magyar kormánynak, hogy ebben a kiállásunkban eddig nem tapasztalt támogatást nyújtott nekünk. Tisztelt megemlékezők!
A pár nappal ezelőtt elindult a rehabilitációs törvény általános vitája meggyőződésem szerint kezeli azt a kérdést, ami ebben a pillanatban elfogadhatatlan a vagyonvisszaszármaztatási törvényben, nevezetesen a kollektív bűnösség elvének a kérdését. Remélem, hogy körülbelül 10 napon belül ez a törvény ilyen rendelkezésekkel elfogadásra kerül, és ezzel jogi értelemben is megteremtődnek a föltételek annak, hogy lemossuk önmagunkról a kollektív bűnösség bélyegét. Meggyőződésem, hogy Szerbia mi is vagyunk, akik évszázadok óta ott élünk, akik ott nevelkedtünk, és akik ott neveljük a gyerekeinket. És annak érdekében, hogy Szerbia fejlődjön és haladjon, mi hajlandók voltunk és hajlandók vagyunk áldozatokat vállalni. De a múlt sebeinek begyógyulásáról való lemondás, a kollektív bűnösség létezése és fönnmaradása, a rehabilitáció ellehetetlenítése, a kárpótlás ellehetetlenítése nem és nem lehet olyan ár, amit bárki elvárhat tőlünk, és amit bármikor is az uniós csatlakozás érdekében a vajdasági magyar közösség föl tud vállalni. Mi vajdasági magyarok, a magyar nemzet a múltban is és ma is érez magában annyi erőt, hogy ebben partner legyen és példát mutasson. Azt kívánjuk mástól, azt várjuk el mástól, hogy partnerünk legyen és kövesse a példánkat. Isten éltesse a nemzetet, Isten éltesse a vajdasági magyar közösséget. Ma az 1944-45-ös délvidéki magyar írtás megismerésével kíséreltünk meg tisztelegni az áldozatok emléke előtt, visszaadni nekik és hozzátartozóiknak az emberi méltóságba vetett hitüket, mert megbocsátani isteni parancsolat, de emlékezni emberi kötelesség.